Petőfi Sándor feleségének, Szendrei Júliának életét vitte színpadra a Dvorák Patka Színház Feleségek felesége címmel. A darabot a Gyenes Gyiási József Attila Művelődési Ház és Könyvtárban adták elő. Hát a Dvorák Patka Színház tulajdonképpen 2002-ben alakult, és folyamatosan dolgozunk, bővült a repertoárunk, most több mint 8 előadás van, ebben van mesejáték gyerekeknek, pantomim játék, kimondottan klasszikus pantomim játék gyerekeknek és felnőtteknek, és vannak az irodalmi estek. Az irodalmi estek közül leginkább monodráma-szerűen szoktuk megcsinálni, tehát nem a szokványos, hogy verseket egymás után teszünk, hanem mindig van egy drámai íve. Ez az előadás, a Feleségek felesége, ez 2005-ben készült el először, és hát azóta nagy sikerrel megy mindenfelé az országban. A darabot Kerényi Ferenc Júlia című monodrámája alapján szerkesztették. Az előadás a pár találkozásától a költő haláláig mesélte el szerelmük és kapcsolatuk történetét. Azt, miként élte meg Szendrei Júlia, férje szabadságharcban való részvételét és elvesztését. Szendrei Júlia szerepében Patka Helénát láthatta a közönség, Petőfi Sándor hangját pedig nem más kölcsönözte, mint a tragikusan fiatalon elhunyt színész legenda, Kaszás Attila, mely sokakat megindított. Fáradt vagyok. Kezem úgy reszket, alig bírom a tollat. A Petőfi bicentenárium időszerűséget is adott a darabnak. Alapvetően ugye ez a mai előadás azért is kiváló időzítésű és nagyon izgalmas és inspiráló előadás, hiszen ugye a hivatalos, az irodalom történet mai állása szerint ugye Petőfi január első napjaiban született, tehát gyakorlatilag néhány nappal ezelőtt és 200 évvel ezelőtt látta meg ugye a napvilágot a költőfejedelem, és ennek okán nagyon friss időzítéssel sikerült ezt az előadást megvalósítani. Szendrei Júlia Keszthelyen, az Újmajorban született, tehát személye kötődik is térségünkhöz. Emellett költő és író is volt, és szerencsére ma már önálló alkotóként is ismerhetjük, így nem kizárólag Petőfi özvegyeként létezik a köztudatban, hisz Szendrei Júlia a korban egy nagyon modern, haladó szellemiségű nő volt.